Mondtam, hogy az csávót felhívtam, 100 galamb kell nekem, 100 fehér galamb. Kimegyek az erdészhöz, az 500 forintért ad nekem mindig 50 darab galambot. De milyen galamb? Nekem fehér kell. Fehéret ad. De az milyen? Jó van. Na, ennyire, akkor szaladjék ki. Mondjad, Zsolti! Szevasz, Zoli! Tiszteletet! Plusz 100 forint! Jó, van csinálj magához, akkor menjünk. Idő! Tény! Jöttek Zsolték! Na, gyertek már! Hányszor tűngettek már? Na, hányszor? Egyszer! Busi! Egyszer megint! Nem, busügetek! Busi, menjél! Busi! Elígyél ki! Busi! Na, busi! Na, hányszor kell neked csengetni? Na, ezt kell elég csengetni? Na, tédünk, nem bőműsíketek! Jó, nem jöttél ki nézni. Egyszer megnyomd! Egyszer megnyomd! Egyszer megnyomd, mész! Jó, vagy saját mind. Jó, vagy mi van? Össze vagytok nőve, vagy mi? Mert ketten nyomják, hitrek vagytok, vagy mi? Ikrek, hát így jön. Na, egyszer legközelebb jöttök, egyszer nyomjátok meg ezt a csengőt, mert le fogom köttetni. Na. Mindig, mert akkor fel. Na, gyertek, be már beszélni kell. Na. Fel kell az virág is, alszik már virág. Na. Gyertek, üljetek le, vegyetek a helyet, üljetek a színken. Igazán mit csinálod? Főzé! Ülj már arra, ízik! De ülj már, és legyen pászkosál! Adjál egy pászkosál! Jó, van már Bea! Isztok valami? Ülj már, talán itt az a pali! Bea, hozzá valami! Bea! Forró teát hozzá magácsoknak! Mi vagyok én? Jó, van már, zi! Na, nem érek rá! Próboljam a húst, figyelj, teát, mi vagyok? Jó, hát hogy rá lakoskult? Be sem áll a szám! Szilvinek miért nem bírták szólni, hogy jöjjön dolgozni, ha? Ő ma szabadságon van. Szabadságon van neked, hogyan lenne szabadságon? Vigyázz már, forró. Nem bírod fizetni. Nézd a klapolja húst, akkor elég, ezt klopoljad a húst. Nem klopolom. Annyira mondod. Na, vigyázz már, forró. Na, mondj egy részt ki, hogy mi a probléma itt van. Na, tudjátok, hogy jön a szenteste. Jön a karácsony, közeledik a karácsony. Kéne nekem karácsonyfa. De én hát eljöttem a gácsót, azt mondta, hogy 2 literes fát tud nekem szerezni 30 000 forintért. Ó, hozzak neked 1500 forintért karácsonyfát. De milyen karácsonyfát? Nekem rendes élő karácsonyfát. De rendes karácsonyfát hozzá, ne ilyen izé. Jó, akkor eljösszolunk, azt már kiválasztod. Kimegyünk Zolikával. Hogy megnézem, Zolikával. Zolikának megmondom, hogy jót hozzon meg Zsolti is. De majd Zolikával két barát. Adnak egy autót, megyünk oda. Nem csinálják a galambokat. Mi a galambokat? Akkor is mondhatok, hoztam nekem 100 galambot, az nem volt semmi belőle. Na, hoztatok 2 darab szürke galambot. Jó, minden. Na. Győzi, ha nem lesz szép karácsonyfánk, takarodsz a háztól. Jó van, majd te fogsz, már én vittem. Zolikó kimegy. Jó, Ricsi, szólj már rájunk kalapot, adjuk meg, nem érek rá estig szórakozni. Akkor felhívtam a gágyút, mondtad 30 000 forintért. Tud nekem karácsonyfát szerezni? Elmentek érte, vagy tudtok olcsóbbat szerezni? Tudunk olcsóbbat szerezni, csak adjál nekünk kocsit, amivel kimegyünk. Nincsen kocsi. Na, ott van rend a Ferrari, azt nem adhatom oda.
Még Ferrari-ban mennek a karácsonyfára. Kimegyünk a izével, az enyémmel le. Azzal, Zsó. Szóval teszed a karácsonyfát. Rátesztek a kocsinak a tetejére, hogy valamit úgy is behúzzák nektek bugyiba. Most ne ilyen szép karácsonyfát hozzá. Nekem szép karácsonyfát hozzá, már mi most nem érünk rá. Jó, vagy se adunk szép karácsonyfát, mert nem tudom, mit kell probléma van. Na, hoztak a két. Jaj, more, hát hogy iszol? Vagy te Zsolti! Hogy iszol? Mutasd Zsolt, hogy kell. Így megfogod-e? Így. Még szűrtsön! Jaj! Igen, jó-e? Jaj, úristen! Jó, akkor igyátok meg tíkere! Na. Igyátok meg tíkere! Azt melyik hozzátok a fát? Na. Hozzatok a fát. A gácsóknak akkor nem szólok, hogy kell. Na, nem, adják el pénzt tankolni. Jó van, majd adok neked pénzt. Na. Most adják, nem indul be az én kocsim az. Ó, jó van már, majd hozzá a karácsonyfát, azt majd utána. Na, te meg hallgassam már. Jó, majd sejtem, hogy vissza, mit csinál, királok húst, meg ilyeneket. Na, nagy Evelinnek, a nagy Deblának meg kell majd hónap megy kirándulni. Na. Na, te meg hozzáadjál egy kesztyűt, sapkát, valamit, hát lefelé kezdjük. Adjál már egy kesztyűt. Evelinnek a szólj már neked. Evelinnek kesztyűje, hát én honnan? Na, az úr is olyan jó nagy. Te hogy vagy felültözni, még misét fog tartani? Milyen műsét? Most fog készülni Pestre. Így, fel vagy gombolni. Jaj, hagyjál már tényleg, hogy most felöltözve. Hát hogy lennék felöltözve? Legyen milyen szép pulóverek van. Na, te mindenbe belekösz. Na, az ég virágos. Úgy nézd meg, mióta beállok szólt, ahhoz nekem teját minden. Na, ezért hozták a teát, ne így álltok meg. Na. Zolika is nagy üzé, Debla. Zolika is elmegy ugyan, de hát annak is lehet szólni. Mi a, meg van fázva, vagy mi van vele? Megjöttem. Ígyed már meg a saját. Meg az mennyi. Zsolt, itt van neked sáv, sápka, kesztyű. Jó, van már kisebb kesztyű nem volt? Milyen kisebb kesztyű? Kisebb kesztyű nem volt? Itt van a virágnak a kesztyűje. Na. Nézd meg, ez hol jön? Ebben nem lehet fát vágni, ebben nem lehet fát vágni, nem jön rá. Viszont látásra. De onnan akarod most fát vágni? Jó van, szerezni. Na, azt mondom, menjünk. Vágni kell a fát. Engedjék majd fontos neked a fát. Engedjék ki, a fát, vagy a normális fát hozzatok. Na. Menjél Zsónika, menj, nézd. Nézd meg ezt. Milyen karácsony? Ismerek egy mezőt. Milyen mező? Milyen mező? Ez mondtad, hogy mező? Van rajta egy karácsony. Egy? Ezt mivel vágod? Na, mindjárt megyünk a garázshoz. Hozom. Garázsba. Szóval teszed a karácsonyba. Kihozzuk furika. Jó, furika, tik ott a kocsiban letegyük, azt elhozzuk. De a számos lesz a kerék. Győzni fogjuk, hogy miért. Kimegyünk a tiéd, nem? Szétesik, szétesik a tiéd. Várjál, kötelet hozni kell. Megoldjuk. Jó, van pénz nála. Minek? A furikra? Nem mindegy, győzzük a furikét. Na, jó van. Na. Öltözél, azt menjünk. Dick, mi van, ti még mindig itt vagytok? Na. Jaj, de úgy kitalálunk el. Mert te meg tömöd a búrádat, hogy még sose ettél volna. No. Na. Na, menjünk. Na, menjetek a szó, hozzátok vissza a fát. Hozzuk a fát. Buksi, gyere ide! What? Nincs karikás ostorom.
Nem vagyok betyár, és nem hordok bőgátyót. Csak zebracsíkosat. A világ egyik legsukarabb nyelvét gyanázom, s rajtam kívül már mindenki érti, mire gondolok, amikor azt mondom. A devla dikhazon a mutyulóddal. A családnevem megelőzi a kölcsön Ferrarimat, és nem örülök, ha turisták összekeverik Salgótarján Mezőkovács házával. Büszkén gondolok bejátszónyra, akit minden évben 2-szer elveszek. Buksira! Jaj, mi ment át rajta a vonat. Szeretem a zebracsíkot, a saját képemet, a piros tapétát, meg a bolyhos sárgát. Itt élek Salgótarján szívében. Eladó a házam, valaki nem veszi meg? Jaj, mond, csóró vagyok, more. Buktam kicsit, mert tőzsdézésben nem vagyunk császárok, és igenis, nálunk élnek a legsukarabb gadzsók. Magyarország, hogy nyaljam ki a buládát. Cigány soron nem merek eljárni, sokan roman megtalálnak verni. Már eljártok széjjel a fejemet, úgyis elviszem a szeretőmet. Cigány soron nem merek eljárni, sokan roman megtalálnak verni. Már eljártok széjjel a fejemet, úgyis elviszem a szeretőmet. Már eljártok széjjel a fejemet, úgyis elviszem a szeretőmet. Jogoztunk, majd sokat jogáztunk, aztán jött az eső, és mi bizony szétáztunk. Bemenekültünk egy viskóba, ott született meg hát ez a kis nóta. Cigány soron nem merek eljárni, sokan... De üzlet jó lesz trinket? Háj, nem tudom. Itt nézzük, milyen szép. Mi kicsinek, hát hova kérjem, hogy hányérűs van neki? Azt mondta Beje, hogy szép karácsonyt tartok. Ezért mi nem szép neked? Nézd, a több karácsonyt, hát nem látszik az egész falu. Jó lesz ez. Ne, erőbb, majd se jöttünk, gyalogoltunk 200 kilométert. Ne, én azt mondom, meg varja azt, he. Vágd ki. Ott a kezedben a balta. Nem tudom, a balta kiviszi. Nézd meg. De nem jó-e. Hogy vágod azt a fát, more? Hát hogy? Hát most az vág, hogy kell fát vágni. Megfogod így, na, te vagy vicces. Megfogod így, az? Hogy? Ja, nézd meg, milyen szép karácsony. Ennyi az egész. Arra, szép karácsony. Jaj, nehéz. Milyen kis az nehéz. Gyere, váltságjuk a frikba. Jó, van egy kis. Szép lehetett. Csak nem esik fel? Hát tegyük rá a baltákat, jó. Akkor tuti nem esik. Így gyerek. Szépen. Remélem megteszünk győzni, nem? Hát nézzük, milyen szép karácsony, nézzük, milyen szarra van, he. Ide felveszik be a csúcsot, he. Hogy jöjjön felveszik, és szólok át, hogy felvérünk. Na, jó van, menjünk vissza. Szóljuk át győzni. Most már vigyük le, vigyük le. Így tudjuk le letérni. Hát olyan akkor így is. Jój, ez a fabat. Várj. Szólj. Nem érjük, hogy ez vagy autó se. Gyerünk majd te másba. Nincsen. Miért van? Jó ez az apa győzinek, ha nem teszünk. Murigasi cicciore ci trabarel, che lo le tocca per il piravel. Lo, che cardigano, che te camela e partisano. Lo, che cardigano, che te camela e partisano. Alma, devo anarmalom, la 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 la, te la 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 la, alma, la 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 la. Ilyen helyre kihozott sért. Kurik itt hánya szép. Én mondtam neked, hogy egy helyen tudok karácsonyfát szerelni. Jó van, ne. De gyerünk, nem tetszik, kihagytam neki. Na. Várj, meg ki győzi. Várj, meg ki győzi. Szóval győző ki, mondjuk. Megvan a karácsonyfa, mindjárt tudunk, nála, 2 perc. Na, mindjárt vagyunk. Itt van kivágni Zolikával neked. De jó van, ott
hogy mindjárt, ne. Csevi. Gyerünk, majd győzzünk, megyek fel a karácsonyfáért. Nézd, olyan milyen szép karácsonyfát. Borbolon veszi ezt a karácsonyfát. Győzzünk! Gyere a vacsora, tudjuk a karácsonyfát. Engedj bele a buksi, kinezetjen. Na, buksi van ilyen? Buksi van ilyen? Buksi! Nézd meg! Buksi, gyere be! Jó, volt ebből ide a fát. De adjuk neki szerinted, hogy mi legyen? Majd kihívjuk. Győzött! Nem jön. Jaj, dobtetőt, jaj, de integet a szeretőm. Jaj, sejöm kedvődem a fogtad. Jaj, engem oda ne csalogat. A Duna vize, de széles. Jaj, a Laci csokja, de mészédes. Állj, egyet ne kaptam, jaj. Bea! Hoztunk neked a fát. A fa, karácsonyfa. Ez karácsonyfa. Milyen szép szar. Milyen szép. Jössz meg. Ez volt a mező is. Hoztunk hozzá tartot is, nézd meg. Vigyétek haza, talpal együtt. Vigyétek, majd a fogtal állítjátok. Igen. Feldiszítjük magunkat. Akkor feldiszítjük magunkat. Feldiszítjük. Győzinek visszahozni, feldiszítani. Így talán semmi, megtartani. Nekem meg a fától. Na, jó van, menjünk.